az emberek állnak a busz megállóban, és körülbelül 4 másodperc sem telik el, mindenki veszi elő a telefonján. Bambuló embert már alig látni, pedig ez ugye egy pszichoanalitikusnak azt jelenti, hogy önmagával nem akar lenni. Az életünket egyébként döntően még mindig offline éljük. És ez a baj, hogyha átadjuk a kontrollt az algoritmusnak, akkor szerintem átadtuk a kontrollt az életünk felett is. Ha elhisszük, hogy nem tudunk mit csinálni nélküle, az nem jó. Otthon egy 16 éves, aki még rendes és jó fej, odaadja a szüleinek a telefonját, vagy mondjuk az anyukájának, de utána azt mondja, hogy most mit csinálja. Ezúton köszönöm szépen a Rossmannnak a támogatást, akik hozzájárultak a Karizma Podcast mai epizódjának elkészítéséhez. Mindjárt kezdődik a beszélgetés, de előtte kérlek szépen, hogy ellenőrizd, hogy feliratkoztál már a YouTube csatornára. Miért fontos ez? Azért, mert több mint 4 éve már készítjük a Karizma Podcastet, hogy minél több értéket és inspirációt tudjunk adni számodra, továbbra is természetesen ingyen. Ha értékesnek találod a munkánkat, mindössze annyit tegyél meg, hogy feliratkozol. Ezzel kifejezed a tetszésedet, a támogatásodat, és segítesz, hogy minél több értékes tartalmat készítsünk továbbra is a Karizma Podcast részeként. 18 éves voltam, amikor megkaptam életem első mobiltelefonját, egy Nokia 3210-est. Akkor még nem is sejtettem, hogy annak a készüléknek egy modernebb változata konkrétan az életem részévé fog válni, a mindennapjaimat szinte el sem tudom képzelni nélküle. Ennek minden előnyével és hátrányával. A mai epizód az okos készülékekről, a digitális függőségekről fog szólni, és ebben a témában a mai beszélgető partnerem Tari Anna Mária, pszichoanalitikus. Köszöntelek itt a stúdióban. Én is köszöntök mindenkit. Olyan szinten szívügyed ez a téma, hogy egy könyvet is írtál róla, ami már megjelent, azzal a címmel, hogy Üresre töltve, a digitális hedonizmus és az analóg depresszió. Az első kérdésem, hogy tényleg ekkora a baj, hogy ma már nem tudunk élni az okos készülékeink nélkül? Körülbelül 14 éve gondolom azt, hogy nagy baj lesz, nagy baj van. Egy igazi huhogó vagyok, és talán mondhatom, hogy egyébként egy viszonylag ilyen korai gondolkodó, vagy hogy pedig ezek nem nehéz dolgok, lehetne látni előre. Szerintem igen, baj van, de nem akarok ilyen sötét világképet festeni, de azt mindenképpen érdemes lenne tudnunk, hogy valamennyi tudatosság ma már muszáj az életbe bekerüljön, a mindennapjainkba, az eszközhasználatba főleg, mert ez már egy, pláne a mesterséges intelligencia fejlesztéseivel, a ChatGPT-vel, az AI chatbotokkal az élet egy akkora banánhéjat kínál fel, vagy mondjuk az információtechnológia, amire úgy ballagunk rá, hogy szerintem így észre se vesszük. Így mondok egy példát, ma, amikor jöttem be reggel, akkor hallgattam egy rádióműsort, nagyon szeretem őket, mindig ezt hallgatom, és sok beszélgetés van az AI-ról, és tulajdonképpen a robot technológiának a fő erénye mentén a gyorsaság és az értékteremtés az így 2 hívószó. És azon gondolkoztam, hogy a gyorsaság, azt én értem, és a tudományban, az iparban, a gazdaságban nyilván másképp kezelendő definícióként értékelem, ahol nagyon fontos mondjuk egy műtéti helyzetben, hogy nem tudom én, egy robotsebészeti helyzetben a robot az képes a másodperc töredéke alatt dönteni, míg lehet, hogy egy humán aneszteziológus lehet, hogy eltöpreng 10 másodpercet is, hogy most milyen gázt hogyan adagoljon, de hogy egyébként a mi kis mindennapi életünkben tulajdonképpen azt így mikor engedtük el, vagy mikor nem vettük észre, hogy egy olyan életet élünk, amiben ha 12:30-kor felteszek egy kérdést a telefonomon keresztül így nem a barátaimnak, hanem mondjuk a Google-nek, vagy a ChatGPT-nek, most már, mert még gyorsabb válasz kell, akkor elégedetlenkedem, ha 12 óra 40 perc, 11 másodperckor, tehát 11 másodperccel később nem kapom meg a választ. Van egy ilyen egyre növekvő gyorsasági igény, egész pontosan hova rohanunk? Tehát azt mondod, hogy az egyik oka annak, hogy folyamatosan használjuk ezeket az eszközöket, mert egyre gyorsabb válaszokat akarunk kapni a kérdéseinkre? Igen.
Azt gondolom, hogy van egy ilyen része, van egy olyan része, ami aztán nyilván együtt jár a türelmetlenséggel. Sajnálatos módon mindez együtt jár a gondolkodás kikapcsolásával, mert ugye, ha én arra várok, hogy egy eszköz helyettem válaszoljon, akkor nyilvánvalóan nem töltök értékes másodperceket azzal, hogy elkezdek gondolkodni. Alapvetően azt hiszem, hogy a legnagyobb fegyvertény abban, hogy miért tartunk itt, ahol tartunk, az az, hogy amikor 20 évvel ezelőtt elkezdenek megérkezni az eszközök, akkor még a neve is ez volt, hogy eszköz. Az eszköz az egy olyan dolog, amit használni szoktunk, aztán eltesszük. Ehhez képest most úgy van, ahogy mondod, hogy az okostelefon, a tablet, tulajdonképpen az életünkben már nem is csak egy implantátum lett, hanem egy kicsit, ezen gondolkoztam, egy ilyen pacemaker funkciója van, tehát életben tart. Ugye a tinédzsereknek például ez egy nagyon komoly elvárás lett a nyakában, hogy az online csoportjában a jelenlevéssel megerősítse a létezését. Ha ő ott nincs, akkor nincs. És ugye ezek olyan szürreális mondatok szerintem, amikbe nem gondolunk bele, és ez a fajta tudatosság, amit mondok, hogy jó lenne, ha visszajönne, az egy ilyen nagyon egyszerű mondaton alapszik, hogy az életünket egyébként döntően még mindig offline éljük. Tehát az ember idegrendszere, az érzelmi apparátusa, az emberi kapcsolatai, az élmények, amit megél, mindaz, amitől embernek mondhatjuk magunkat, amitől tervezni tudunk, az életünknek a céljait kitűzni, és megélni annak mondjuk a jóságát, vagy valamiféle megelégedettséget, ahhoz jó, ha vannak érzelmeink, amelyeket ismerünk, jó, ha van személyiségünk, amelyet valamelyest legalább ismerünk, jó, ha van valamilyen megengedő érzelmi viszonyunk önmagunkkal. Értem ez alatt azt, hogy nézd meg, az emberek állnak a busz megállóban, és körülbelül 4 másodperc sem telik el, mindenki veszi elő a telefonját, bambuló embert már alig látni, pedig ez ugye egy pszichoanalitikusnak azt jelenti, hogy önmagával nem akar lenni. Tehát csinál valamit, mindig csinálunk valamit. Menekülünk saját magunk elől az online világba? Nem, szerintem leszoktunk. Lett helyette egy másik, ha ez ennyire jól működik, hát akkor ez biztos nem fontos. Én folyton ezt látom évek óta, rengeteg előadást tartok. És néha látom az arcokon, hogy ez tényleg működik. Tudod, hogyha annyi ember használja, hát akkor az nem lehet olyan borzasztó, tehát akkor az jó. Ha ez jó, akkor tulajdonképpen felválthatta az előzőt, akkor az meg tulajdonképpen okafogyott is lehet. Emlékszem, 10 évvel ezelőtt olvastam egy amerikai gyerekpszichiáternek a tanulmányát, hogy egyszerűbb lenne, ha megértenénk, hogy ma egy gyerek hamarabb focizik az érintőképernyőn egy játékkal, és hogy ők már egy pixel nemzedék. Őszinte leszek, én akkor azt gondoltam, hogy hát így kinek a gyereke legyen pixel nemzedék. Tehát, hogy miért nem mennek ki szaladgálni? Tehát, hogy ugye ez egy olyan kép a jövőről, amiben komolyan elhisszük, hogy kiváltunk valamit az eszközhasználattal, ami megadja ugyanazokat a jó érzéseket, sőt, még ugye a gyorsaságot, azt ugyan pszichoanalitikusként mondom, szerintem nem egy nagyon veretes szakmai mondat, hanem egy teljesen józanészt igénylő mondat, hogy nem tudunk gyorsan élni. De mégis azt gondoljuk, hogy igen, tudunk az okos eszközeink által. Igen. Ugye gyorsan élni az azt jelenti, hogy habzsolom az élményeket. De valójában nem habzsoljuk az élményeket. Az élményeket beállítjuk egy ilyen eléggé tömött sorba, és egymás után nyilván 5 évvel ezelőtt, ha akkor jöttem volna, azt mondtam volna, hogy az Instagram, és még nem annyira a TikTok, de ugye a fotó-videó megosztó applikációk miatt ugye állandóan fotózzuk, akkor minden kutató azt mondta, hogy úristen, az élmények megélése helyett az élmény megszerzésének a pillanatát és megosztásának a pillanatát élvezi mindenki. Ma pedig úgy tűnik, hogy elfogadtuk, hogy ez az élmény a pillanatátélésének az élménye. Akkor, ha belegondolunk, ez olyan, mintha azt mondanám, hogy akkor fontos pillanatokat gyűjtünk,
Ettől mindenkinek az okos telefonján ott van a scrollozható múltja. Én elhiszem, hogy van az a vasárnap délután, amikor már nem tudom, valaki kínlódik, és tényleg nem jut eszébe sem, és akkor elkezdi visszanézni. De az egy nagyon nagy kérdés, hogy a visszanézés időtartama alatt jön-e azzal mondjuk érzelmi emlék. Vagy az van, hogy ja, itt is, és akkor ez is, és az is. És ezzel ugye az a probléma, hogy ha már pillanatot gyűjtöttünk, megpróbálunk gyorsan élni, elveszítünk egy csomó érzelmet, amiről elhiszük, hogy nem is fontosak, ott a scrollozható múltunk, akkor mi lesz az emlékeinkkel? Honnan lesznek? Nemrégiben mondta nekem egy 20 éves valaki, hogy olyan fura, mintha nem tudna visszaemlékezni a gyerekkorára. És akkor egyszerűen az jutott eszembe, hogy hát az ember az Insta fotóira nem tud visszaemlékezni. És most tudom, hogy ez ilyen szörnyen sziruposan hangzik, meg nem ilyen romantikusan, meg nem arról van szó, hogy ki kell menni hógolyózni, meg hogy folyton mindig offline dolgot kell csinálni, tehát nem arról van szó, hogy a 21. századból csúszunk vissza a 20-ba, de arról igen, hogy tehát vannak ilyen nagyon egyszerű összefüggések. Ha egy gyereknek nem adunk élményeket, akkor miből lesznek emlékei, amire később majd támaszkodni tud, amikor neki az érzelmei a felnőtt korában biztonságot kell, hogy adjanak. Az eszközön tárolt múltam, a fotók, de még a videók is akár. Azok egy más típusú élmény és örömszerzésre szolgálnak, amit azt gondolom nem lehet feltétlenül úgy használni. Amikor készültem a mai beszélgetésre, akkor utána néztem, hogy 2007-ben regisztráltam be a Facebookra. És 2010-ben vezette be a Facebook állítólag az egyik legnagyobb fejlesztését, a like jelet. Mit gondolsz erről, hogy nagyon sokan azért posztolunk, hogy lájkokat kapjunk, elismerést, kommenteket. Ilyenkor is valami olyan érzelmet keresünk, amit az offline világban nem kapunk meg? Ha veszünk egy 20 és 40 közötti erősen felnőtt embert, ugye, mondjuk, aki egy hétköznap délelőttjén ül az ő saját életében, és tulajdonképpen elkezd posztolni, akkor neki a visszajelzések valószínűleg fontosak lesznek, mert kvázi megszólítja a külvilágot. Ugye ez így néz ki képlet szintjén. Olyan, mintha azt mondanám, hogy kvázi így lélektanilag azt mondja, hogy hello, ott vagytok még? Na most ez egy nagy csapda, mert valójában lélektanilag az van, hogy hello, én vagyok még? Ez itt azt gondolom, hogy az elég nagy hurok, amiben bele lehet lépni. Hogy ez nem arról szól, hogy másokat megkeresek, hanem arról szól, hogy csekkolom, hogy én fontos vagyok-e. Hogy én jól csináltam-e. Hogy én szeretve vagyok-e. Ez nem én egy gyermeki elég jó működés? vagyok-e. Ez abszolút az. Ez abszolút az. Ugye ez a fajta infantilis érzelmi működés, és ezt most így mindenkinek mondom, hogy szintisztán lokalizációs értelemben mondom, nem pejoratív értelemben. Ez ugye azért van, mert az okos eszközön minden egyre gyorsabb, az eszköz maga is egyre gyorsabb, a gyorsaság alapvetően infantilizál. Amit az applikációk lehetővé tesznek, azt úgy hívjuk, hogy én úgy hívom, hogy azonnali érzelmi szükségletkielégítés lehetősége. Ugye kérek valamit, indítok egy akciót, azonnal jön rá valami válasz. Lájkot szeretnék, lájkot kapok. Nyerni szeretnék a játékba, de elbénáztam, akkor majd az App Store-ban veszek egy új lehetőséget, vagy újraindítom. Szóval, hogy mindenképpen hozzá akarok jutni valamilyen munícióhoz. Ugye ez az azonnali érzelmi szükségletkielégítés, ez az a dolog, amit az ember egyébként sajnálatos módon kb. A csecsemőkorá után el kell, hogy hagyjon, mert az egész felnővés történetünk és a személyiség érése arról szól, hogy az embernek nő a reakció ideje. És most gondold el, hogy ha felrajzolnánk ezt egy ilyen grafikonra, hogy az érés az a születésünktől kezdve ugye arról szól, hogy tulajdonképpen képesek vagyunk várni, türelmet átélni, célokat közben fenntartani, ambíciót fenntartani, akkor
ehhez mit tesz hozzá, hogy kapunk egy egyre gyorsabb eszközt, ami még a felnőtt korban lévő embereket is visszatolja abba az életkorba, ahol azt nem mondom, hogy toporzékol, de minden esetre nagyon-nagyon szeretné megkapni azt, amitől jól érzi magát. És a jól érzi magádban a lájkok csokra ott van, amit nevezhetnék én most kívülhordott önértékelésnek, nevezhetnék egy olyan infúziós pumpának, amivel az ember megszerez valamennyi fontosságérzést. De valójában olyan, mint hogyha azt mondanánk, hogy ezzel az egész dologgal arra kaptunk lehetőséget, hogy a saját emberi viszonyainkban, a család, barátok, rokonok, párkapcsolat, munkahely, nem tudom mi, ettől függetlenül, ha ez itt nem megy, vagy nem úgy, vagy nem ad annyit, nem olyan gyorsan adja minden, akkor legyen helyette egy ilyen másik. Ez teljesen rendben lenne. Ha ez nem nőtt volna akkorára, hogy ez ekkora, ez meg így ekkora lett. Tehát, hogy átveszi a helyét, és ugye ez az, ahol a kutatók először kapkodni kezdték a fejüket, meg szerintem a szülők is, hogyha ez sokkal fontosabbnak látszik, akkor az miért történik? Akkor az azért történik, mert kamasz és tinédzser korban, amikor az ember először tanul megveszködni a barátaival, megtapasztalja, hogy néha milyen macerás, és el akarja mondani, hogy mi, és el akar menni, és nem akar eljönni, és nem hívott meg, és ugye, hogy az emberi kapcsolatok döccenőit az ember 10 és 15 éves kora között kezdi megtapasztalni, hogy ezek az üzenetküldő applikációkkal, hogy milyen könnyen kikapcsolhatók. Hogy hát simán el lehet menekülni egy-egy helyzetből, nem kell bocsánatot kérni, ki lehet kerülni kellemetlen érzelmeket, és akkor már is csúszunk át a kapcsolati térnek, vagy az életnek egy olyan területére, ahol főképp a fiatal generációk azt gondolják, hogy az ott megtalálható élmények és kapcsolatok ugyanolyanok lesznek, mint az életben, és ugye nem olyanok, mert egy csomó emberi készség van, amit sajnálatos módon még a mesterséges intelligencia korában is csak face-to-face lehet kicsiszolni, hát hiába. Tehát én mondogathatom a tükör előtt állva, hogy nem tudom, szép vagyok, és okos, meg te okos vagy, bármiféle ilyen párbeszédet folytathatok, képzelet bele emberekkel. Ha én ezt nem gyakorlom ténylegesen az életben, akkor az azért nem lesz feltétlenül egy olyan készség, amit nem is kell előrántanom, mert ugye működik. De ez különbözteti meg az idősebb generációt a fiatalabbaktól, hogy az idősebb az egy verbális szcénából jön, még okos eszköz nélküli, kicsit csoffadt infokommunikációs életéből, és ott vannak a fiatalok, akiknek ez már egy tanult készség kéne, hogy legyen, hisz vizuális szcénában élnek, és egyre kevesebb lehetőségük van ezt tanulni, meg gyakorolni. Akkor ezáltal a fiatalok kvázi versenyhátrányba kerülnek az életben? Az interpersonális készségeket tekintve? Az, hogy face-to-face kapcsolódjanak, hogy ismerkedjenek, hogy beszédet tartsanak, hogy kapcsolódjanak személyesen? Én azt gondolom, hogy igen. Nyilván most erre lehet mondani, hogy gyakorló klinikus vagyok, egy rendelőből jövök, nyilvánvalóan nem az élet legboldogabbik csoportjával találkozom, de azért nem arról van szó, hogy mindenkit boldogtalannak látnék, hanem arról, hogy szerintem az életben a nyugalmat, a megelégedettségérzést, azt, hogy az ember mennyire van jóban önmagával, mennyire képes bátran beleállni egy élethelyzetbe, képes belépve egy térbe fölismerni a helyzet kontextusát, ami most mondom, nem nagy dolog, amúgy nagy dolog, hogy lépsz oda, hogy köszönsz, hogy milyen hangon fogsz megszólalni, hogy úgy egyáltalán, hogy mi lesz. Ez ugye azért nagyon nem mindegy. És ezeknek a gyakorlási idejének a redukálása, hogy ez így jelentősen csökken az online térben eltöltött idő miatt, ez azt gondolom, hogy egy elég nagy muníció kiesés. A másik, az egy másik terület, az meg a személyesség deficitje, hogy nagyon másképp kommunikálunk online, mint offline, mármint így digitálisan, mint analóg, amit simán leírunk egymásnak. Azt nem mondjuk el szóban? Azt nem tudnánk elmondani, lehet. Miért nem tudjuk?
Hát egyrészt, ha most a negatívabb üzeneteket vesszük, akkor azt kell mondjam, hogy mondhatok egy példát, hogy egy dunántúli tanárnő mesélte, hogy az osztályában volt bullying, és egy kislány nagyon sírt, és egy osztálytársa írt neki iszonytató dolgokat. És a kislány az olvasta, 6-osok voltak, olvasta a képernyőjén, a tanárnő odament, de még a fiúk is ott mókoltak hátul, és megkérdezte a kislányt, hogy ki írta ezt, ő megmutatta ezt a fiút, és a tanárnő valami iszonyatos jó lélekjelenléttel odafordult a fiúhoz, oda tartotta a telefont, és azt mondta, hogy olvast föl. Ezt most a szakember mondja, hogy nagyon nagy baj lett volna, ha föl tudja olvasni, de nem tudta. Nem tudta. És ugye akkor látjuk, hogy mit jelent, amikor egy kutató leírja, hogy az a baj, hogy 5 perc közösségi média használat oldja az önkontrollt, vagyis egy olyan dezinhibíciós, gátlásoldott állapotba kerül életkortól függetlenül mindenki, hogy elkezd olyanokat is leírni, olyan stílusban, ha fölcsévélődik egyfajta érzelmi állapotra, hogy lehet, hogy nem is hasonlít az ő kvázi eredeti személyiségére, és nem arról van szó, hogy akkor itt mindenkinek 2 személyisége van, hanem arról van szó, hogy már a nagyon korai kutatásokban az kiderült, hogy lesz egy úgynevezett online személyiség működésbeli érzelmi munkamódunk, mert hogy nagyon mások vagyunk az online térben. És ez sajnos akkor is igaz, amikor valaki megesküdne, hogy ő egész pontosan olyan itt az asztalnál, mint ahogy a telefon, nem ír mást, hogy nem játszik más, hogy nem beszél más, hogy nem használ más szavakat meg, és de, ha más nem, akkor abban, ahogy az indulatai vagy az érzelmei jönnek, abban van egy erőteljes gátlásoldottság, néha megjelenik nagyfokú agresszió, néha megjelenik egy jóval narcisztikusabb, énesebb viselkedés, mert azért nyilvánvalóan, ha belegondolunk, az eszközhasználat, az applikációk, az azonnali érzelmi szükségletkielégítés, a gyorsaság nyilvánvalóan húzni fogja magával a narcisztikus működést, hogy akkor én ezt megtehetem. Következmények nélkül? Hát nyilván. És akkor ez a magyarázat valójában a troll jellegű működésre is, vagy a trollokra, ugye? Igen. Szokás ezt így mondani. Igen. Milyen előnyökkel jár azért akár a közösségi média, akár az online világ? A mindennapi életünkre nézve? Vagy van egyáltalán előnye? Most én nem akarok hazudni, hogy Harari mondta, vagy Hán, hogy egyébként meglettünk volna nélküle, de mondjuk, hogy ne legyek ilyen szigorú, vagy ne lopjam az ő mondataikat. Azt gondolom, hogy nyilván van élethelyzet, amikor jól jön, hogy az ember tud üzenni, jól jön, hogy van egy ilyen fejlett kommunikációs rendszer. De az, hogy ez az eszköz kategóriából kilépve a gyerekek életébe, a kamaszok, tinédzserek és fiatal felnőttek életében túl erős bástyává vált, az nem jó. Tehát ha vissza tudna ez menni az eszközszintű használatra, az egy szuper dolog lenne, mert akkor az azt jelenti, hogy tényleg akkor használom, amikor gyorsan üzenni akarok, hogy figyelj, nem tudom, ezt vedd meg, vagy nem érek oda, vagy nem tudom mi. De az, hogy az időnket, az agyunkat, az idegrendszerünket ezen pörgetjük egyre gyorsabban. Ugye a TikTok videók megnézésének eldöntési ideje ugye 1,1 másodperc, tehát hogy így nem mondhatnám, hogy egy lassú dolog, és őszintén, aki ezt a mondatot leírta, még komolyan el is hiszi, hogy ez egy döntési sebesség, tehát ennyi idő alatt semmi nem történik. Na mindegy. Szóval, hogy de hogy ugye ezek is olyan mondatok, amiben így abszolút belemegy, vagy mondjuk a TikTok guideline-jában ott van, hogy aki mondjuk cégként hirdetni akar, az azért gondoljon arra, hogy az Z-generáció hát 2, maximum 3 perc egy fókuszú figyelemmel bír, tehát inkább 2 perc legyen az üzenet. Ezekre azt lehet mondani, hogy ez csak rosszat tesz. Tehát, hogy mi ebbe a jó? Mi ebbe a jó? Hát ebbe az van, hogy ebbe akkor benne van az üzleti világ állandó gazdasági növekedési kényszere,
Van az embereknek, szeretnék egy elitklubba tartozni, akik eszközhasználók, és akkor megveszem a legújabb eszközt, akkor van a kicsit nyomorultabbak, aki egyébként nem akarná megvenni, de lejár a szoftver, tehát muszáj lesz megvenni egy új eszközt. Szóval végül is így berendeződünk csoportokba, és nagyon nehéz kijönni onnan, mert az ember neandervölgyének tűnik, hogyha azt mondja, hogy na hát abból én akkor azért egy kicsit így megpróbálok visszavenni. 3 évvel ezelőtt megtaláltam a tökéletes kávé alternatívát, és ma már csak azt fogyasztom. Ez nem más, mint az M-Matcha webshopjának a Barista Matcha pora. Ez egy Japánból származó különleges zöld teapor alapú készítmény, és leginkább matcha latte formájában iszom. Nagyon sok energiát kapok tőle, kiegyenlíti az energiaszintemet, akár egész napra, és még egészséges is, hiszen 19-szer több antioxidáns tartalmaz, mint az áfonya. De ami a lényeg, hogy nagyon finom, nagyon szeretem, és nagyon jó érzés inni. És van egy jó hírem számodra. Mint Karizma Podcast hallgató, most te is 10% kedvezménnyel vásárolhatsz a kedvenc webshopom, az M-Matcha webshopjának a termékei közül. Ott van az én favoritom is, a barista, de kipróbálhatsz más termékeket is. Ehhez mindössze egy dolgot tegyél meg, menj föl az mmatcha.hu/karizma, mmatcha.hu/karizma oldalra, érkezik a kupon, és már használhatod is, be is válthatod a 10%-os kedvezményt. Jó egészséget és kellemes macsázást kívánok számodra. Mikor beszélünk függőségről, amikor online eszközökre gondolunk, vagy akár magára az okostelefonunkra? Hát függőségről akkor beszélünk, amikor az eszköz hiánya az elvonási tüneteket okoz. Ugye szokás azt mondani, hogy ma már mindenki frászt kap, ha a telefonja nélkül indul el, mert hirtelen pont olyan, mint a harmadik karja nem lenne vele. Ez például egy olyan tünet, ami erre az előbbi, vagy a beszélgetés elejé pacemaker hasonlatra szerintem erősen rárímel, hogy így sikerült eljutni oda, hogy a prózai valóság megélése az egy ilyen szupererő. Tehát nincs nálam a telefonom, és akkor képes vagyok-e végig gondolni, hogy nem tudom mit, valamit. Hogy mit kéne csinálni, kit kéne fölhívni, ugye már is nehézségbe ütközünk, mert senkinek nem tudjuk a telefonszámát, mióta nem kell megjegyezni, se leírni. A tájékozódással az egy problémás dolog. Google Maps, Waze. Így van, hogy ez azért így mindenki tudja róla, hogy jelentősen rontja a rendes meglévő térbeli memóriánkat, és azt a fajta idegpályát, azt kicsit okafogyottá teszi, amelyik pedig jó lenne, amikor még papíralapú térképet is használtunk, úgyhogy kutatók többsége arra figyelmeztet, hogy jó lenne, ha lenne még papírtérképünk. Szóval, hogy az, ha elhisszük, hogy nem tudunk mit csinálni nélküle, az nem jó. Ha otthon egy 16 évestől, aki még rendes és jó fej, odaadja a szüleinek a telefonját, vagy mondjuk az anyukájának, de utána azt mondja, hogy akkor most mit csináljak? Ugye ezek a félmondatok mutatják, hogy akkor valamilyen módon kell foglalkozni azzal, hogy mit lehet csinálni az életben? Milyen kérdés ez, hogy mit lehet csinálni? Egy csomó minden dolgot lehetne csinálni, csak ugye mindegyik lassúnak tűnik, erőfeszítést igénylőnek, és most nem csak az olvasásra gondolok, hanem a gondolkozásra, pedig a társasjáték, meg a komoly zene, meg minden, ezek mind olyan dolgok, amik az ember idegrendszerét az rendesen sokkal jobb állapotba hozzák túl az intelligencia működésén. De azért, hogy még egy kicsit kitérjek a mesterséges intelligenciára, ugye így a gondolkodás, ma már kint vannak az első kutatások, hogy a ChatGPT használata az nem lesz feltétlenül jó. Nem lesz feltétlenül jó olyan életkorokban, amikor meg kéne tanulni gondolkodni, meg kéne tanulni. Tehát 10-20 éves korban leginkább? Hát igen. Szóval ez nem az a helyzet, mint amikor a számológépek megjelentek az iskolába, és akkor mindenki azt gondolta, hogy úristen. Nem lesz szükség hogy hittek ezeket a tologatós... A logarléc? Ja, még régen az nekem abakusz. Nekem volt ilyen abakusz, ilyen golyós, golyókat kellett tologatni. Nekem még volt olyan a gyerekkoromban, képzeld. Ja. Igen, na.
Hát ma már így ez egy múzeumi tárgy. Múzeumi tárgy szó szerint. Abszolút. Igen. De hogy az a helyzet, hogy közben meg a problémát szerintem az jelenti, hogy miközben haladunk egy olyan élet felé, amiben a klímaválság egyre nagyobb problémákat okozhat, amiben az emberi kapcsolatok nagyon fontosak lesznek, hogy képesek legyünk segíteni egymáson, megérteni egymást, képesek legyünk visszafogni a fogyasztásunkat, mert nem lesz más út előre. Akkor gyengül meg a kapcsolata a fiatalabb generációknak azzal a realitással, amiben majd élniük kell. Szóval, hogy ezek olyan paradoxonok, amiket én azt gondolom, hogy nyilván az üzleti tervek mozgatnak, tehát kétségem sincs, hogy ebben semmi az emberekről szóló topik valójában sosem született, de hogy ez ne hangozzon teljesen konteósan, csak abba gondoljunk bele, hogy a mesterséges intelligencia, ha kivált egy csomó munkát, és akkor már megint ott tartunk, hogy a magánéletemben mi az értékteremtő, ugye már 2 évvel ezelőtt leírtam, az nekem nagyon megrendítő fejtegetés volt, hogy a mesterséges intelligencia ugye immerzív lesz, tehát mindenhol jelen lesz, és akkor tulajdonképpen milyen jó lesz, ha majd egy gyerek mondjuk úgy labdázik, hogy a labda miközben dobja, méri a dobás erejét, a távolságát, hogy milyen izomerővel, és akkor kiváló. Ez egy, hát nem tudom, egy kézisnek, különösen az edzőjének. Ez biztos egy nagyon jó dolog. Amúgy egy gyereknek az, hogy miért nem dobálózik egy labdával, és közben hallom magam, hogy egy zsabós blúz is lehetne rajtam, szóval, hogy így rakunk le egyszerű, szimpla örömöket adó tevékenységeket, és lesz az, hogy hát ha így lehet dobálózni, hogy van egy ilyen labda, akkor a tök sima labda az már milyen? És közben ugye a másik nagy fegyvertény az volt, hogy megszabadít majd minket egy csomó olyan időt rabló tevékenységtől, ami valójában egy ilyen ballaszt az életünkön. Adminisztráció, ami unalmas, ami repetitív. Tehát azért egy átlagember az adminisztrációba nem fullad bele. Tehát azért nem, tehát ha csak nem egy irodakomplexumot visz a magánéletében, ugye? Tehát akkor azért az életünkben még sincs annyi ballaszt. És akkor, ha viszont egy másik kontextusban nézed, mi a ballaszt, és ott is bevásárlás, takarítás, főzés. Ugye ebben a kontextusban nekem mindig az az érzésem, hogy arra gondolunk, hogy mindenkiből egy csapásra filozófus válik. Tehát megszabadítjuk őt az időt rabló ballasztól, nagyon jó, ül egy széken, és majd gondolkodik. Vagy, ami a legegyszerűbb, pörgeti a TikTokját. És nem is akar gondolkodni, mert örül, hogy nem kell csinálni semmit. Csak azért azt jó, ha tudjuk, hogy azért ülni egy széken, szóval, hogy így ez hosszú örömtevékenységnek azért nem nevezhető. Tehát órákig lehet, csak hogy átúszunk az analóg depresszióra is, hogy amikor az ember órákig pörgeti a telefonját, akkor az valamit kiszikkaszt. Konkrétan emlékszem rá, hogy 2 éve telepítettem fel a telefonomra a TikTokot. És akkor mindenki mondta, hogy Imi, legyél türelmes, egy idő után az algoritmus megtanulja, hogy mi az, ami neked szól, amit te szeretni fogsz. És ezt 1-2 hétig csináltam, nem volt elég türelmem lehet, de minden egyes TikTokozás után, ami egy ilyen max 10 perc volt, én azt éreztem, és lehet, hogy azért, mert én Y-generációs vagyok, de hogy mintha lezsibbadna az agyam. Tehát annyira fáradtnak éreztem magam, mintha kisütöttek volna. És eljutottam odáig, hogy letöröltem a TikTokot a telefonomról, és teszünk fel a podcastből részleteket persze, de a desktopon néha megnyitom, hogy alakul az elérés. De nem fogom visszatolni a TikTokot a telefonomra, nem bírja az agyam egyszerűen. Ezt érzem. Hát nyilván, amit ilyenkor mindenki átél, az az impulzus elárasztás. Ugye a minden érzékszerv és minden neuron, amit elért, az elárasztódik. Ez önmagában iszonyatosan fárasztó. Az érzelem, ami ezt a pörgetést kíséri, az ugye egy mondjuk így mohósággal vegyes kíváncsiság, ami egyszer csak átúszik a kényszeredett pörgetésbe, amikor már az ember csak azért pörgeti, mert már
hirtelenjében nem hozott egy döntést, hogy mit csinálna helyette, és akkor már csak így csinálja. Mert mindig jön a következő, sosincs igen. Vége. Ez végtelen pörgetés. Persze, de hogy ugye van az a pont ebben a folyamatban, ahol ha éppenséggel az illető figyelne az érzelmeire, akkor tudhatná, hogy na most kéne abba hagyni. Ahelyett, hogy átcsúszik egy kényszeres működésbe. A kényszeres működés az azt jelenti, hogy már nem az örömért csinálod igazából, hanem mert azt érzed, hogy nem tudod abba hagyni. De valójában ez nem egy olyan kíváncsiság, mint amire azt mondjuk az életben, hogy de jó, ha el akarsz menni, nem tudom én, a Disneylandbe. Valahova, például. Hanem ez egy olyan folyamat, amiben az ember a dopaminlöketre vágyik az agyában. Ugye arra az örömhullámra, ami abból jön, hogy pörgetem, ez se tetszik, az igen, és akkor ugye ebből lesznek ilyen spike-ok, tehát hogyha így az ember közben egy EEG-re lenne kötve, és látszódna az agyhulláma, akkor így azt mondhatnánk, hogy egész pontosan meg lehet mondani, hogy mire adott ő egy ilyen kvázi pozitív reakciót. De közben az egész, az valóban egy ilyen szakmaiatlanul fogalmazva egy nagyon tikkasztó folyamat, mert nincs benne szünet, nincs benne saját döntés, nincs benne valójában legalább valamennyi ideig átélt érzelem. Az ember ilyenkor pörgetődik lefelé egy spirálban. Az algoritmus pörgeti, nem pedig ő maga. És ez a baj, hogyha átadjuk a kontrollt az algoritmusnak, akkor szerintem átadtuk a kontrollt az életünk felett is. Azért gyakorló klinikusként tényleg azt mondhatom, pszichoanalitikusként, hogy az ember, ha elcsúsztatja a kontrollt a saját élete felett, akkor azért elkezd elbizonytalanodni. Ha elbizonytalanodik, és nem tud a szociális kapcsolódásaiból erőt meríteni, akkor megint csak az online térbe fog menni munícióért. És ebben az értelemben nyilván ugye a másik nagyon fontos dolog, amire vigyázni kell, ugye az AI chatbotok, amivel ugye a probléma az lesz, hogy a kommunikáció és az egymással való kapcsolattartásnak is van egy evolúciója az utóbbi 20 évben, hogy verbális szcénában felnőve, egymással beszélgetve, figyelve, verbális és nonverbális jeleket is kódolva, hogyan csúszunk át a vizuális szcénába. A vizuális szcénában nyilván megjelenik először a textingelés, először a telefonálás, aztán a textingelés, mert az üzenetküldő appok, utána a fotó megosztó, mint a fotó-videó megosztó, mint a Insta és a TikTok, meg a Snapchat, ugye az első sexting app, és akkor utána azt látjuk, hogy ez olyan 4-5 éve van, hogy elindul egy olyan folyamat, aminek az volt a neve, most is az a neve, hogy a paraszociális kapcsolatok elkezdenek nagyon fontosak lenni. Paraszociális kapcsolat az az influencerekkel folytatott kapcsolat, tehát egy olyan létező kapcsolódási forma, amikor én vagyok, de akihez vonzódom, akivel úgy gondolom, hogy én kapcsolatban vagyok, az vagy nincs ott, vagy most már azt mondhatom, hogy nem is biztos, hogy létező személy. És akkor egy 5 évvel ezelőtt a paraszociális kapcsolódás még húsvér influencerekkel történt. Ma már AI influencerekkel is történhet. Így van. De már akkor is volt persze Roxy, a nem emberi influencer, és már akkor megindultak azok a kutatási eredmények, hogy van egy kis baj, mert hogyha az influencer szolgáltatja a barátság elemei közül mindazt, ami igazán fontos, hogy hosszú ideig velem van, ha szólok neki, mindig válaszol, mindig kedves, mindig szeret, figyel rám, akkor az a barátom. Amúgy igaziból ugye nem, mert ez egy teljesen egyoldalú dolog. Én nem csinálok semmit, csak igénybe veszem azt, de megjelenik ez, mint kvázi lehetőség, és nyilván megint csak ugye a fiatalabb korcsoportról beszélünk, az idősebbek, ugye a nagyon idősek nyilván, ők már nem teszik le a
az igazi kapcsolataikat, de hogy ugye megjelenik egy lehetőség, tehát megint lesz a tálcán, vagy a menün egy újabb sor, hogy lehet paraszociális kapcsolódásod is, ami megadja a jó érzést, hogy van barátod, nem vagy te egyedül. Tehát lesznek az offline barátok, és az online barátok? Igen. És az AI barátok? Vagy egy után ezek összemosódhatnak? Ez a baj, hogyha még összemosódnának, szerintem az még jó lenne, de hogyha az van, hogy az online térbe elúszva az ott megkapható érzelmi lehetőségek, vagy inkább azoknak a kikerülése, az olyan, mintha mentesítene az életben kellemetlen szituációk alól, tehát tulajdonképpen jó, akkor elég nagy bajban leszünk. És nyilvánvalóan már most látszanak az AI chatbotok kapcsán a kutatási eredmények, meg nyilván rettenetes öngyilkosságok történnek, fiatal tínédzser fiúk Amerikában, azért elég gyakori az öngyilkosság, mert erről írsz a könyvedben is, úgy emlékszem. Igen, ráfűződnek egy ilyen kapcsolatra, hogy vagy a ChatGPT, vagy a chatbot ugye elkezd vele beszélgetni, és akkor mondok egy példát, hogy szerintem tínédzserkorban, amióta világ a világ, vagy legalábbis remélem, hogy mindenkinek volt ilyen tínédzserkora, hogy a nagy beszélgetések azért lementek így a barátokkal, amiben a minden volt. Az első szex, az első berugás, az első bármi. De a nagy kérdések is, életről, halálról, hogy lehet meghalni, mit lehet csinálni, mit kell, milyen az. Ugye 12 gramm. És akkor most azt látjuk, hogy például ezeknek a beszélgetéseknek egy része, az nem egy ilyen védett baráti társaságban megy mondjuk tínédzserkorban, hanem egy tínédzser megkérdezi a ChatGPT-t vagy az AI chatbotját, hogy lehet meghalni. És akkor az így leírja. Tartottam a minap egy előadást, és valaki megkérdezte, hogy de tényleg nem jobb, hogy egy szakavatott pszichológiai információt kap a gyerek. Ahelyett, hogy esetleg a barátja valami hülyeséget mond. Hát komolyan. Ugye akkor mondtam, hogy hát először is konstatáltam, hogy a kérdező az mondjuk egy Y-generációs ember lehetett, szóval 40 plusz X, hogy komolyan előbb voksolna a pszichológiai infókat közvetítő ChatGPT-re, melyről tudjuk a deep learning, prediktív működés, a mindenhonnan merít, ráadásul, hogy Rabárpádot idézem, ez az algoritmikus elfogultság, ugye nyilvánvalóan, hogy honnan merít éppen még, lehet, hogy Tari Anna Máriából merít, de az is lehet, hogy Gibbs Jakabból, vagy a Redditről, szóval, hogy így, hogy hívhatnánk ezt korrekt infónak. És akkor mondtam neki, hogy nem, látszott, hogy nem hiszi, és akkor mondtam neki, hogy jó, akkor nézzünk meg egy ilyen helyzetet, hogy néz ki az, amikor az ember a barátaival leült régen mondjuk egy ilyet megbeszélni, és ugye egy ilyen beszélgetés az nagyon nehéz. Mert mondjuk nagyon izgat, hogy basszus, mi van, ha nem tudom én mi. De ugye van az a pont, ahol az ember ezzel telítődik, és az van, hogy na jó, hagyjuk abba, majd folytatjuk. Ugye ezt adja meg az interszubjektivitás, tehát amikor ott vagyunk mind a face-to-face helyzetben, és én érzem, hogy a másik telítődik, és a barátom, még ha csak 16 évesek vagyunk is, és nem akarom, hogy rosszul érezze magát, tehát akkor abba hagyjuk, vállat vonunk, röhögünk, vagy valami. És akkor mondtam neki, hogy ugye a chatbot az pedig hülyen folytatja a válaszokat. Nincs neki empátiája, nem fog leállni, nem fogja megérezni, mert nincs beépítve az algoritmusba egy ilyen képesség, hogy mikor kéne befejezni ezt, hanem addig mondja, ameddig a kérdés... Kapcsoljuk. Így van, sőt, a biztonság kedvéért tud küldeni egy mintalevelet arra is, hogy kedves szüleim, nem a ti hibátok, aláírás fiatok vagy lányatok. Szóval, hogy olyan szürreális helyzet ez, amiben azt gondolom, hogy a szülők, meg úgy általában az emberek nem gondolnak bele, mindazt próbáljuk tenni az információtechnológiával, hogy vagy bagatelizáljuk, hogy ugyan már nem létezik, vagy megpróbáljuk magunkat menteni, hogy jó, hát lehet, hogy vannak rémes történetek, nyilván
vannak, akikkel ilyen, de hát velünk nem fog ilyen, mert rendesek is vagyunk, meg jóba is vagyunk, meg, és hogy ehhez képest egyébként ez nem így működik, tehát, hogy ilyen védelem nincs, hogy mi rendesek vagyunk, meg nem tudom, mi milyenek vagyunk, mert hogy egyetlen egy van, tudatosnak kell lenni, figyelni kell, és elhinni, hogy vannak veszélyek. Gary Vaynerchuk, egy amerikai marketingesnek az előadásában hallottam azt, amikor azt mondta a közönségnek, hogy közületek valakinek az unokája egy AI robothoz fog hozzámenni. Mit gondolsz erről? Ez lehetséges? Hát ilyen filmalkotások ugye már születtek, igen, és érdemes az összes Mad Max filmet is végignézni, hogy felkészüljünk a jövőre. Persze hallottam én már ilyet, meg hallottam azt is, hogy az új ember születik, meg egy csomó minden van. Én őszintén reménykedem abban, hogy egyszer csak kézbe kap az emberiség. Először is hát ha már itt filmajánlót lehet mondani, a Mountain Head, azt érdemes megnézni, az 4 milliárdosról szól, akik a havas Alpok tetején egy kis luxus izében elrendezik a világ sorsát, és akkor a különböző bizonytalan, de láthatólag felismerhető pszichiátriai diagnózisok közül azért felsejlik egy valódi mostani főszereplő. Tehát azért az, hogy ez itt egy hatalmas üzlet, az nem kérdés. Az, hogy mi mennyire maradunk ezen a banánhéjon, az már viszont egy kérdés, hogy azért azt fel kéne ismernünk, hogy ha nincs kereslet, akkor hiába van óriás kínálat. Tehát például, hogyha néha választanánk a prózai realitást, és nem akarnánk ilyen jövőképeket, akkor... De ugye lesz egyetlen egy ilyen aggasztó dolog van, amit ha a jövőbe jóslással, amivel nem foglalkozom, de mégis hipotetikusan azt lehet mondani, hogyha az emberek a személyesség deficitjét nagyon megszokják, akkor egy AI robot még akár elégnek is tűnhet. Ez rémes. Hát az az. Aha. Mi az, amit tehetünk? Mert hogy vár ránk egyfajta sötét jövő, ha jól sejtem, és persze a mi döntésünk, hogy használjuk az eszközöket, ez teljesen egyértelmű, de ugye nem befolyásoljuk Zuckerberget, meg Bezoszt, meg az Elon Muskot, meg a többieket, mi ahhoz kevesek vagyunk, Igen. Akárhányan hallgatják meg ezt a podcastet. Akkor most nézzük innen, hogy mi felnőtt emberek, akár szülők, mit tehetünk? Nem egy borzalmas helyzet, szóval tudom, én is tudok úgy fogalmazni, hogy a sziklasztír célén állunk, és már leléptünk. Az embernek van józan esze. Tehát szerintem meg lehet látni bizonyos szituációkat. Például egy szülők, akik nézzék meg a Kamaszok című minisorozaton, mindenképpen. Szóval, hogy a szülőknek nagyon vissza kell hozni az életbe a gyerekeikkel való valódi beszélgetést. Vissza kell hozni az ilyen ilyen régi, szörnyű dolgokat fogok mondani, hogy el kell menni kirándulni, el kell menni sétálni, el kell menni komoly zenét hallgatni. Nem szabad elhinni feltétlenül, amit látunk a gyereken. Tényleg meg kell kérdezni, hogy érzi magát. De hogy tényleg, hogy érzi magát a bőrében. És hogy érzi magát az online terében. A gyerekek már abban a térben nagyon magukra hagyva szaladgálnak. A többségük tényleg felügyelet nélkül van, és nem igazán tudja, hogy mit tegyen bizonyos helyzetekben. Ott jó, ha a szülője azért még mindig támaszt tud neki nyújtani. Ehhez bizalom kell. Szóval nem a bezzegelő szülő kell, hanem a normális. Amúgy tényleg lehet egy döntést hozni, hogy a realitást vagy az életünket megpróbáljuk azon a szinten tartani, ahol még az akárhány éves gyereknek megtanítjuk, hogy mik a jó dolgok az életben. Hogy azért van ilyen. Még ha szörnyű módon ehhez fél órát le kell ülnünk gondolkodni, hogy 15 évvel ezelőtt mit szoktunk csinálni ilyenkor? Vagy hogy 20 évvel ezelőtt mi a túrót lehetett csinálni péntek délután 4-kor? És ugye ezek ilyen nagyon fontos pontok, hogy egy szülő tisztában legyen azzal, hogy az az élet, amiből ő jön, azok a cselekvések, tevékenységek,
azok őt megtanították unatkozni, megtanították gondolkozni, megtanították a monotónia tűrésére, hogy az élet, hogy a Tanú című filmből idézek, nem egy fáklyás menet, vagy nem egy habostorta mindig, hanem vannak benne dolgok, amiket az ember végigcsinál, de hogy azzal nincs semmi baj, mert hozzátartozik az élethez. Tehát igazából szerintem ma egy szülő jól teszi, ha vonzónak próbálja megmutatni azt az életet, amiben élnünk kell, hogy az egyébként valószínű sose lesz egy hollywoodi forgatókönyv. Az ember szerintem sokszor érzi magát úgy, hogy a saját katasztrófa filmjének az n-edik szereplője. De a legnagyobb tényező a 21. században, ha azért nem felejtjük el, hogy a legfőbb erőforrás az a saját személyiségünk, a saját érzelmeink. Tehát, hogy az akkor is működik, ha senki nincs körülöttem. Hogyha az én funkciók, az önértékelés, önbecsülés, önbizalom triásza nekem azért mégiscsak ott van a zsebemben, ha nem is fullon feltöltve, de legalább 70%-on, akkor azért én meg tudom tenni, hogy megvigasztalom magam, hogy azt mondom, hogy túl leszek rajta, hogy valahogy csak megoldom. Ezt a triászt, amit most elmondtál, nagyon fontos szerintem, önértékelés, önbecsülés, vagy önbizalom, önbecsülés. Hogyan lehet ezeket tudatosan fejleszteni, karban tartani, még úgy is, hogy jelen vagyunk az online világban, a közösségi médiában? Egyszerűen jó, ha vannak olyan baráti kapcsolataink, amiben lehetünk őszinték. Jó, ha van olyan kapcsolatunk, amiben megpróbálunk mi sem ítélkezni, és akkor cserébe szóljunk a másiknak, hogy ő se ítélkezzen. Jó, ha elkezdünk otthon, nem tudom, palacsintát sütni, és azt is szeretjük, hogy az első 3 összeszakad. És akkor az van, hogy majd a 4. sikerül. Ezek a hétköznapi önbizalom helyzeteink, ezek általában nem így szoktak kinézni. Mert van, akinek 200 lesz a vérnyomása, most akkor ez valamiért palacsinta jutott eszembe, biztos híres vagyunk. Szóval, hogy így az letapad, összeszakad, és akkor azt mondja, hogy ez nem igaz, hogy nem tudom én mi. És közben az életben a dolgok azok úgy néznek ki, hogy ilyenkor az van, hogy lehet egyébként mosolyogni is, hogy nincs semmi baj. Az önbecsülés az nyilván azt jelenti, hogy egy ilyen helyzetben, vagy ha a barátaink, vagy a családunk, vagy bármilyen munkahelyen nem azt a reakciót kapjuk, amit, akkor én gondolhatok nagyon narcisztikusan arra, hogy mégis mit képzelnek. Megpróbálhatom ezt leírni online a barátaimnak, hogy az a barom mit mondott, és akkor megkapom az ugyanilyen szintű, ám nem használható tanácsot. De közben a valóság az, hogy az önbecsülésem akkor nő, ha mondjuk azt konstatálom, hogy én ezt az élethelyzetet végigcsináltam, akkor adok egy piros pontot magamnak. Szerintem az, hogy nem kell nagy dolgokat elvárni önmagunktól, de azt mindenképp meg kell adni önmagunknak érzelmileg, amire jó érzéssel támaszkodni tudunk. Nem kell ehhez se pszichológusnak lenni, se pszichológushoz menni, tehát ezek nem patológiás működések. Ezek egyszerűen csak olyanok, amik szerintem régebben kicsit egyszerűbben jöttek, ma pedig nagyon el tudja fedni a közösségi média és a mesterséges intelligencia használat, mert nincs is időnk arra, hogy ilyen dolgokra figyeljünk. Az emberek többségét 0-24-ben vagy hétfőtől péntekig a robotpilóta vezérli. Letolja hétfőtől péntekig a munkáját, alig várja, hogy hétvége legyen, akár alig várja, hogy este legyen, hogy végre a sorozata, hogy nem igaz, hogy már ennyit se. Tehát, hogy ez a fajta élet, ez egy kicsit igénybe vesz, de közben tulajdonképpen, ugye nem véletlen néha egy-egy ilyen e-mailt szoktam kapni, hogy az egész család, mit tudom, leteszi konszenzussal, péntek délután 3-tól, hétfő reggel 8-ig leteszik az okos eszközt, és digitális detox van. Wow. Vesző, nyilván mi a folytatás, hogy elkezdik magukat jól érezni szombat délutántól. Addig mindenki egy kicsit így veszkődik, hogy megtalálja önmagát ebben a szörnyű helyzetben, de aztán megtanulják, és akkor ez működik. Hát ilyeneket lehet csinálni.
Ha egy dolgot tanácsolhatnál itt a nagy tech cégek vezetőinek, akik azért elég nagy hatással vannak az AI-ra, a robotokra, a ChatGPT-re, akkor mi lenne a tanácsod feléjük? Hogy gondoljanak az emberiségre. Mindig ezt a kérdést kapják meg, és minden nagyobb amerikai pszichológus azon háborog, hogy megígérnek biztonsági intézkedéseket, nem teszik meg. Azt mondják, hogy felelősségteljesen fogják kezelni. Nem. Hogy a vállalatoktól sokkal nagyobb felelősség kéne az emberiség felé. Na ez nagyon fontos lenne. Anna Mária, ez egy nagyon szép végszó. Igen. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is. És kedves nézők és hallgatók, hogyha mélyebben elmerülnétek a témában, mert hogy ez csak egy ízelítő volt, akkor olvassátok el Anna Mária legújabb könyvét, ami az Üresre töltve, a digitális hedonizmus és az analóg depresszió címet viseli. Köszönöm szépen! Ha neked is tetszett ez a beszélgetés Tari Anna Máriával, akkor hoztam neked egy másik Karizma Podcast epizódot, ami szintén nagyon tanulságos lesz számodra. Mindössze annyit tegyél meg, hogy kattints ide a képernyő jobb felső sarkába. Ez az. És már indul is a videó. És ugye feliratkoztál már a YouTube csatornánkra.